A gabonáról és előállításáról, az országos mezőgazdasági termelés volumenéről vannak elég pontos KSH adatok, de ezek részben mutatják csak a problémát. Az, hogy mit termelünk meg, ez az egyik oldal. Ugye minden éremnek több oldala van ennek is, a másik oldal, hogy mit tudunk eladni. Jelenleg a gabona helyzet az kritikán aluli, nem csak Magyarországon, hanem az egész Európa Unióban. A fogyasztás visszaesésével egy túltermelési válságba szaladt bele Európa, és ebbe a túltermelési válságba jött, vagy válságra jött rá egy rendkívül jó, tehát én 37 éve foglalkozom mezőgazdasággal, a 37 év második legmagasabb termés eredménye, ráadásul egész Európában magas volt. A jó minőségű európai túltermelésre rakódott még rá a háború következményeképpen az ukrán és orosz gabona is. Hát ezt a három problémát kell összegyúrni, és akkor látszik az, hogy elég nagy gáz van a termény vonalon, aminek a kivezetése nagyon nehéz és egy hosszú folyamat lesz. Azt felesleges várni, hogy ez megoldódik egy-két hónapon belül, mert az a termény ez megtermett, és ez itt van az EU-n belül. Ennek a kivezetése rendkívül nehéz és hosszú. Tehát az, hogy most ez 24-be végigmegye, én biztosra veszem, hogy nem. Tehát ennek bőven kihatása lesz a 25-ös, 26-os évre is. A termelést újra kell rendezni, illetve a szerkezetet átalakítani szükséges. A múltban is voltak túltermelési válságok, akkor is 2-3 évre volt szükség, hogy a piac rendeződjön. Pár évvel ezelőtt nagyon kevés gabona termett, az ország belső ellátása veszélyben volt. Olyan mértékű aszályon voltunk túl, hogy nagyon indokolt volt az export kiviteli tilalom és az ukrán gabona behozatalának felgyorsítása, hiszen a kérdés az volt, hogy az állatállomány kap-e enni. Aztán ez megváltozott, és erre a felszabadított piacra jött rá egy túltermelés, nagyon magas termés átlagokkal, ami a piaci összeomlást okozta. Molnár István azt is hozzátette, hogy az alagút vége már látható a 2025-ös évre. Mindig lesznek ilyen válságok Magyarországon. Jelenleg Magyarországon a zömegazdaság az egy alapanyag előállító gazdaság, nulla feldolgozási szint mellett. Az, hogy most ez a feldolgozási szint, ez a helyi piacot fogja kiszolgálni, mert olyan növényt állítok elő, amit nagyon-nagyon szűk körbe és pár kilométeren belül el tudok adni, vagy Magyarországon belül szállítom, ez szerintem stratégiai kérdés lesz a jövőben. Amúgy maga a mezőgazdaság fejlődése megkérdőjelezhető. Ha nem teremtjük meg a belső feldolgozó iparunkat, ami jelenleg Magyarországon nincs, nem fogunk tudni közép és hosszú távon kilábalni a következő válságból.